Sziasztok, én Óper vagyok, meg pattanás, meg még csomó minden. Ebben a videóban azt mondom, kempelni fogok. Kempelni fogok. Kell még kaja. Még kell még kaja, meg amúgy van egy csomó jó cucc össze-vissza. De jó, nincs kaja. Akkor kaja nélkül fogok kempelni. Mert itt nem fog annyira a kajám, hál' Istennek. Kaja nélkül fogok kempelni, és az lesz, hogy mégis lesz azért kajám, mert hogy a kaja nélkül nem lehet kempelni. Lehetetlenség kempelni kaja nélkül. Mert belehalsz. Sajnos. Nem, ahogy elfogyott a legjobb. Na jó van, akkor megyek egy ilyen szarkarddal kempelni. Sharpness 3. Na valami jó. Most gagyi cuccba fogok kempelni. De gagyi cuccba, gagyi szett is. Márk! Gagyi szett is kell. Az öcsém itt kérdezget egyfajtán mindenféle. Gagyi cuccba, gagyi szett is kell. Igen! Mind a kettőre igen. Kérdezget egyfolytában, és nem hogy bék. Ott a gyerek. Jó, mindegy, majd akkor kinyom. De... Gyere, imádom ilyeneket. Végre egy jó kard. A legjobb kard. Jó, második legjobb kard, mert az első legjobb kard az ott van. Ahol most rám lőnek. El is kezd program. Majdnem eltalált. Ó, nem tudnak eltalálni olyan szögből. Én is megpróbáltam. Mert én is már kempeltem azt. Igen, szoktam kempelni is, meg mindent. Szóval, hogyha izé kempelek, akkor írjatok rám, hogy nézlek, meg ilyenek. Mert az első videóm még csak sajnos. De már csináltam egy csomó pro videót, csak ugye kitöröltem őket, mert alig hallható a hangom. Hát... Ebben a videóban egy kicsit kempelni fogok. Szar cuccokba fogok kempelni. Mert a jókat elvesztettem. Hála valakinek. Kinek? Neked. Kinek? Nem tudom. Nem tudom. Miért nem tudod? Nem tudom, hogy miért nem tudom. Amúgy ez... Ja, Flame 1-es, ez ilyen tök szar cucc. Jaj, most én ilyen retro kempelő gamer leszek. Ilyen szar cuccokba kempel. És azt várja, hogy jókat kapjon vissza. Oh! Looting 1, nem valami jó. Az ott van ingyen a looting 1, ott valahol. Ott. Lesz még videó máshol is. LOL, Dota, meg ilyenek. Meg lesz majd olyan videó is, amit más gyerekkel fogok majd forgatni. Videózni, mármint. De jó, hogy elviszitek előlem a killt. Mert azt még megértem, hogy a gyerek kempel, és akkor így megöli a gyereket. De hogyha csak úgy megölnek valakit, azt azért ellenzem. És azt hiszem, hogy megölnek. Csak úgy, mert olyan kedvem van. 30-as szintnek kell lenni a dinamálokra. Jó, azért olyan nincs a dinamálokra, de azért addig kitartóan fogok videózni. Milyen pontosan tudok célozni? Aha, mégsem olyan pontosan céloznak, csak az a gyerek volt itt. Mit akarok én mondani Flame 1-gyel itt? De jó! Na jó van, akkor az már nem is izé. Ilyen camping videó, hanem szerzős videó. Újra kell szereznem minden cuccomat. Minket elvesztettem. Nem lesz nehéz. Hiszen aki tudja, hogy hol a jó cuccon, nem nehéz. És közben beszerezhetünk más cuccokat is.
mindegy, igazából nem nagyon sajnálom őket. Mert ugye nem voltak fontosak. Aha, ez kellett. De... Jó van, ez az így kell. Önvédelemből is megértem, hogyha valaki öl. De azt nem értem meg, hogyha valaki így... Jövök és csak így... Így leüt. Ez én sem jutottam le azt, hogy szegény gyereket még meg tudtam volna csinálni. Megyünk. Itt a gyerek. Itt az aranyával is. Nem mondja gyerek, itt az aranyával. De jó, hogy most kinyom ezt a gyereket, és. Na, jó. Én még jobbat kaptam vissza, na. De jó. Milyen jó cuccok. Videó. És az ilyen pillanatok jók, amikor így... Mondjuk én is most olyan gyerek voltam, de én legalább le is esek akkor. Nem direkt teszem le, csak hogy... De... Hogy van ennyire tele a cuccom? Csak a szarkal, mi? Ez is szar, ez a fa. Szar ez a kard. Szarkal. Ne. Jó, annyi volt, sziasztok. Meghaltam. Úgy figyeljetek per... Sky. Ott van, hogy... Ölésük száma, halálok száma. Többször látom, mint töltem. Általában így van. Összes tapasztalat pontot van, 0, tudom. És még 23 embert kell megoldnom, hogy 13-as szintű legyek. Tényleg? Tényleg, oké. Mert most 12-es vagyok. De... Akkor most beszerzem azt a gyémit, amit én tudom. Hogy hol van. Ez az a gyémi nadrág. A gyémi nadrág az ott van fent a legtetején. Azt fogod, úgy kell megszerezni, hogy Enderre mész. Gyerek is jön veled. Megvarom, hogy gyerek idején. Kiírod, hogy legyen XP-d. Nem tudja elcsizni. Ha nem jön, akkor hagyod békén. Jó, nem hagyod békén. Jó, elesett, oké. Meg lesz az XP. Azért kell az XP-t meg tud enchantolni. Itt van bent. Már én már ezért kiszedtem, de ma többször. Sőt, videóban is egyszer. Szóval akkor azt tudjátok, hogy hol van. Most elmegyek a... Nem megyek el sehova. Itt maradok a seggemen. Maradok itt. Szép, nyugodtan. Jó. Jöhet a gyémánt. Milyen most? Sapka. Mert az nem enderem van. Az ott van. Gyémi sapka, de nem csak ott van, máshol is van, csak azt nem elfejtettem hol. Várjatok. Ott. Jaj, ne. Jó, mindegy. Nem találtuk el. Van almám. Finom, szaptos és nagyon omlós. Én ugyanolyan omlós. Videó közben egy ilyen beszélés. Meghalsz gyerek, meghalsz. Olyan mit tudsz. Jaj, ez még élsz? Oh. És gyorsan már azt így lehet szerezni. Ha kinyújtsz a gyereket. Úgy nem. Nem tudom azt is, hogy hol lehet szerezni. Csak azt már elfelejtettem, hogy hol lehet alapból szerezni. Vagy hogy. Hova estél a gyerek? Ne! Pedig olyan jó tudsz volt nálam. És kempeljünk egy kicsit. Most pedig kempelünk zenekkel. Nem találtam zenét ugye, ezért hát kempelünk normálisan.
kempeléshez egy pár cucc kell csak. A kempeléshez kell egy jó kard, pipa. Aztán kell egy jó pipa. De az a nyíl, pipa. Kell kaja. Nos, ez több mindegy milyen kajád van. Általában aranyalma kell. De én sztéket hozok. Nem tudom miért. És ne kérdezzetek, hogy miért. És azt sem kérdezzetek meg, hogy én miért így szoktam hozni cuccost. Hogy középen van a... Igen, hogy itt van a kard, legszélén. Aztán középen a steak, és másik szélén pedig a... Ezt ne kérdezzetek meg, miért így van. Nálam így van. Aztán bekempeljük most a csunklit. És a dia mellett, azt nem tudom, hogy hol van. Ami ezt a kardot ott fent lehet szerezni. Fent a csunkletetején. Csunklefa tetején, bocsánat. Csunklefa! Power? Power 3. Ezzel az íjjal tökéletesen be lehet kempelni ezt a helyet. Mert se nem túl erős, se nem túl gyenge. Aha, meg a jó Isten, mi lát? Aha. De te hányod? És még lőtt egyet. Azt hallottátok, hogy még lőtt egyet? Nagyon durva. És... Kinyír a kanyar, meghaltam. Ennyi vagy. Ennyi. Megöltem. Viszont be is lőnek ide. Hozzám! Megint eltalálom! De jó, hogy legjobb utcaim vannak. És... Majd most már visszaérhetünk időbe. Nem az. És már nem. Itt fentről lőttek rá. Értem. Azt hittem, hogy valami más. Azt hittem, hogy onnan a tetejéről. A spawn tetejéről. Ja, amúgy meg a dia csizmát. Azt ott lehet. Az ender mögött. Amit pedig nem az enderről kell elérni, az ender mögött itt, hanem innen a spawnon van itt a spawnon van egy gomb, amit ha megnyomsz, oda visz. Nem csak olyan gomb van, de mindegy. Van még egy csomó másik gomb. Amik becsapósak. Becsapósak, ilyet szólnak amúgy nem. Itt mi van? Na, itt például... Jó, és semmi. Látod? Ilyenek vannak, hogy így beleugrasz és nincs semmi. Ezt úgy imádom. Beleugrasz és akkor vársz, hogy mi van, és nincs semmi. Elfelejtettem, hogy hol van az a hely. Ja, itt van tényleg. Itt, és akkor itt van, és abban a chestben van benne. És sziasztok. Na, hol van? Elfelejtettem megint. Amúgy igen, innen lehet eljutni a homok templomhoz egyből. Csak ugye én mindig meghalok. Jó, Flórián meghalt, vagy nem tudom mit csinált, mi történt vele. Meghalt gyerek! Jó, van, futok, most futok. Ennyi! Júj. Az igen! Eltaláltak. Jó van, nem érdekes. Most pedig az jön, hogy ezeket kiveszem, nem tudom minek veszem ki azt is. Az ilyet. Ennek most csak a kart kell amúgy meg. És... elmegyek a homok templomhoz. Nincsen meg előre a forgatókönyv, de nem írom meg, mint a zsédav. De jó! Ott kell szóval bekempelnem a fentit. Ugye fakarddal, fémegyes, power 2 síjjal, és abban a szedben, ami ott van benne a chestbe. Amúgy azért van angolra állítva, mert itt nincsen másik nyelv, csak angol.
Ezért kell perfekt angolosnak lenni, gyerekek. Aki nem tud semmit angolul, annak kell perfekt angolosnak lenni, mint én, persze. Amúgy de nem tudok angolul. Mást is szeretnétek látni, mondjuk... ha mást is szeretnétek látni, mondjuk... Skype, mert ez Sky Mini. Sky PvP... Games... Hardcore-t. Hardcore jó lesz. Azért lesz jó, mert hogyha... Hardcore-ról lebannolnak... Na, ha hardcore-ról meghalsz, akkor 2 órára lebannolnak. Én szeretek hardcore-ozni. És mindig meghalok. Az a legjobb benne, hogy mindig meghalsz. Vagy valami mást, eltem ezt arról is lehet, kérlek. Azám gyerek! Azám cuccosztás volt ott. Csak én kimaradtam belőle, jó, nem baj. És... a legjobb kard ott van. Második legjobb az ott van. A legjobbi ott van, a második legjobb pedig a... az pedig ott. El is megyek oda. Amikor felvettem és meghaltam 2 stickkel, mert leestem, mert béna voltam. Tudok jumpolni, csak nem annyira perfect jumpos vagyok. Hadd szia gyerek! Leestem. Mondja, picsáját! A játékosok ölése után XP jár. Amúgy már volt XP. Ja nem, az a Skype fél volt. Még mert Skype-én is vannak cuccaim. Ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!